Már folytatjuk is a mai műsorunkat, április 8-a még mindig, és vendégem két csodás hölgy, akik nem csak szépek, hanem tehetségesek is, valamint a kedvenc énekesnőim ebben az országban, Adri, és persze Virág. Hello! Üdrivalgás, és persze hupákolás nektek is verbálisan. Sziasztok csajok! Nem voltatok még soha együtt itt nálam, amit Nem, egyébként nem. Igen, ez a két nővel azért az élet is teljesen más, főleg így. Na mindegy, az a lényeg, hogy ugye arról beszélgetünk, hogy ti mennyire vagytok vagány csajok. Hát ugye Virág ugye kapcsolatban él most már több éve, hiszen házasságban, topzódsz, de boldogan. Adri viszont ugye még mindig A férfit még igen mondjuk ki. Adri viszont hát így, nem tudom mi az, hogy férfi. Looking for a man. Ami nekem nagyon furcsa, amióta Adriánt ismerem, azóta így konkrétan szólóban nyomja, nem csak szakmailag, hanem magánéletben is, és egyszer nem tudok ezen felülkerekedni, hogy ez miért van így, hiszen te egy vagány, talpalás, egy csaj vagy, egy értelmes, okos, intelligens lány, miért van az, hogy neked nincsen partner? Akkor azok Kamerában is keressük amiket én hallok, azok nem igazak? Mit hallottál, Virág? Te mit hallottál, Virág? Hát nem, kapcsolatot én abszolút nem találtam. Nem mondom azt, hogy nem ismerkedtem, vagy nem találkoztam férfiakkal, de úgy így az igazit, azt így nem. Tehát nem fogott meg. Nem kell igazi. De hány éves vagy? 23. Valaki nem kell igazinak lenni, lehet mű is valami. De hogy milyennek az oka? A pasik alapvetően, múltkor beszélgetünk erről, hogyha valaki látszik az, hogy határozott és... Az anyátokat azt... Happy birthday to you. De énesek vagytok! Szia Balázs! Sziasztok! Születésnapot kívánjuk, hogy legyen még sok ilyen szép napot. Tákodunk! Köszönöm! A Retro School Band zenekar és featuring Adri versus Noémi Virág. Él az Hát nagyon szépen köszönöm! Ezt már előttük egyébként 2 éve, nem is értem, hogy megint miért kell engem kellemetlen helyzetbe hozni. Miért kellemetlen? Hát ünnepelünk. És az van, hogy én mindig benyalom... Fújj de! Nem, Most te tényleg azt hiszed, hogy én mint vagány? De már nem sikerülhet, én érzem! Szóval nem, az a vicc, hogy ezt minden évben benyalom, hogy bejövök adás előtt, a szülnapomon, minden évben egyébként dolgozom. Szerkesztő elmondja, figyelj, mai témán vagányság, és benyalom, ülök, és így komolyan, tök jó a téma. És nem is sejtem, hogy ez átverés vagy valami, tehát hogy így... Megeszek a vagányság! Na, Adrikám, neked nincsen partnered? Most már szereztem neked egyet! Várjátok, azért én nagyon nagy Adri fan vagyok. most dedikáltam a szerkezetnek, akkor mutassuk így a kamerát, hogy ez mi. Sziasztok, srácok! Idejött a Joey-nak sok szeretettel. Egyébként az a vicc, hogy a saját zenekarom, hát mindenkinek van egy zenekara, mindenkinek egy. Nagyon régen láttam a fiúkat, így sziasztok, miúságban! Nagyon régen találkoztunk. Nem Tudjuk a dalokat. Tessék? Nem próbáljuk. Mi profik vagyunk, minden próbálunk. Mi csak koncertezünk Nem szabad, nem szimplán. kell próbálni, Nagyon szépen köszönöm. Az igazság az üdeg... Ez milyen zene? Ez bombon. Bombon? Meg engem mutatnak. Nagyon klassz. A vezérnek üzen, hogy valami probléma van. Ez mindig olyan kellemetlen nekem, hogy az ember ezt hogyan tudja lereagálni. Gondolom nem tudja jól lereagálni. Hát én tavaly voltam egy ilyen sok hatáson, lassú üzön megperzselve, idén már nem is számoltam semmivel, de azért látszik az embernek vannak barátai. Most kéne sírnod, igen, most kéne sírnod. Igen, most mindjárt kicsordul egy könycsepp. De a nagymamám mondta egyébként, nem akarok bosszantani, de ő nagyon-nagyon szeret téged, mert ugye mi többször játszottunk. Zolika 38 lett, de Nem, mondta, hogy mi van mostanában ezzel a sráccal, ezzel a jó képet szakállas kihagytad, igen. És mintha egy icipicit megöregedett volna. Virág, én meg imádom a nagyon márat. Nem ismerem, de Igen. csúcs szuper. Lehet, hogy csak lefogyott, vagy meghívott, mondom, semmi baj a nagy innen. Viszont tiszteletteljesen engedje mindenki nekem a kedves nézőközönség, hogy a Retro School Band basszőgitárosát is felköszöntsük, mert neki is most nemrég volt szülnapja. Úgyhogy Andorom, engedd meg, hogy akkor ezt így átadjam neked, mert neked is most nem régen volt. Igazából Andor magának. Boldog szülnapot! Andor magának vette. Imádja a tehén túró tortát, hát vidéken nőtt fel, de ez nem baj. Egyébként, ha jól tudom, akkor... Nagyon szépen köszönöm neked. Egyébként nagyon kevesen tudják azt, hogy Adri és Andor egy városból jöttek. Kecskeméti vagy? Nem hallod az előző. Kecskeméten játszottuk és megbeszéltünk, Akkor is nem csak hát akkor is beszéltünk. visszajött. Adrián nagyon figyeltél ránk, ugye? Nem igaz. Dehogy nem. Szóval igen. Vagánycsajok akcióban. Balázs? Igen. Neked mennyire jönnek be a vagánycsajok? Kicsit mesélj nekem erről. Hagyjuk a témát.
Egyébként Balázs Nem vagyok válogatós. azért mondom, bárki jöhet, tehát szerintem még te időt vállalna. Még engem. Maga. Lehet, hogy magasan miért, de... Nem? Andor szeretné, de nem. Na, igen. Andor szeretné? Szóval azon kezdtünk matekozni a lányokkal, főleg Adrival, hogy neki most már lassan nem tudom hány éve. Jó, köszönjük. De nincsen pasia. De nincsen pasia. Ezt megoldottuk, ugye? És hogy Andor, mint tudjuk, a női nemek nagy megfejtője, és nagy szakértője is persze, tudományos, fantasztikus úton valahogy meg kéne fejteni azt, hogy szerinted miért nincsen Adrinak normális udvarlója és partner kapcsolata. Van, csak nem mondja el nekünk, érted? Hát azzal az életvitellel, amivel ő rendelkezik, azzal nagyon nehéz párt fenntartani és megvalósítani a párjának. Andor, most miért beszélsz róla negatívan? Most ne arra, hogy mit vagyok mellettem. És ezért én úgy gondolom, így Fedmár András után szabadon, hogy szerintem sokkal többet kellene foglalkoznod azzal, ami és aki vagy és ahogy. Te ezt érted? Mert én nem. Ő se. Én egyet tudok mondani, szálljatok le a témból. Miért szálljak le? De attól, hogy foglalkozok magammal, meg önmagammal, meg ugye a személyiségemmel, ott még nem találom meg azt. Ezt most te komolyan vetted? Én nem tudom, hogy komolyan vette egyébként, de mindegy. Az a lényeg, hogy engem ünnepeltek ma, minden más nem érdekel. Egyébként szörnyű volt a mai napom, megmondom őszintén, hogy ilyenkor nagyon sokan gondolnak rám, de én ezt mindig a nehezen tudom megírni. Nem tudom, hogy vagytok ezzel, pedig ti még nálam is fiatalabbak vagytok egyébként, tehát nőlétetek, nálam is fiatalabbak vagytok, de hogy nem tudom, ti ezt hogyan tudjátok magatokkal megbeszélni, lekommunikálni, nekem nagyon nehéz. Tehát, hogy abszolút mértékben, nagyon nehéz. De hogyha belegondolsz, Szevasz, igen. hogy te szívesen visszamennél egy 5-6 évet, vagy akár 10-et, én mert 18-ra. én speciál nem. Én előre mennék 40-et. Nem, nekem tudom, mi a szimpatikus? Miért? Lehet, hogy merülés nem Nekem tér. jó, ahol vagyunk. Nekem az szimpatikus, mikor elmegyek Celebration forgatni, oda jön hozzám egy 17 éves lány, és azt mondja, azon kívül, azt mondja, hogy figyelj Zola, olyan 20... Csókolom Zola bácsi, utolsó adásban ez a műsor. Azt mondja nekem, hogy figyelj, olyan 22-23, már nem mehetsz több. És ez nekem jó érzés. Mondtam, hogy figyelj, mindig szól, maradjál még. Nem nézel ki 38-nak, pedig. Annyinak nem. De tényleg te visszamennél? Vagy tehát így visszacsinálnál dolgokat, hogy még 18 éves legyél, vagy 22 vagy akár Nem, mennyi? így ahogy van jó. Na látod. Hiszek Na a most sorban. csap bele. Most csapok bele. Én mennék, Gyerekek, jó? neked meg valami kéne most már tényleg, egy jó pasit szedjem össze magadnak, Na egy jó, szíves, ha jó? hagyjuk már Tessék. a témát. Gyerekek, Andor, Balázs, Joey, nagyon szépen köszönöm nektek. Ennyi. Nagyon meg vagyok hatva, Színapot. nagyon köszönöm. Kialakult a Mindenkinek sztori. nagyon szépen köszönöm ezt a mai adást, ezt a mai napot, a figyelmet, a kedvességet, odafigyelést, a sok üzenetet, úgyhogy mindenre fogok meg reagálni idővel. Csak most ki kell menjek majd. De még adás vége lesz még egy kis beszélgetés a pultnál, úgyhogy senki ne kapcsoljon még el. 5 óráig van még egy kicsi időnk, úgyhogy oda megyek a pulthoz, egy kicsit még diskurálunk, aztán pedig elmondok egy nagy dolgot még. Köszi mindenkinek, mindjárt jövök.